Mai témánk? Magyar vagyok, döntöttem. Avagy választások után második rész. Sziasztok, sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Sziasztok, ugye volt egy videó a választások után a múlt héten, vagy 2 hete. Ja, mindegy, volt egy videó ugye a választások után, és most azt szeretnénk ezt a gondolatot tovább, vagy ezt az érzést tovább vinni. Így a magyarság kapcsán, mert jött egy komment így a magyarságról, és akkor nem akartam direkt így a magyarságról beszélni, de mégis most fogunk egy kicsit így a magyar dolgokról beszélni, és hát nyilván, ami most zajlik az országban, az fenomenális, jelzővel tudnám illetni. Mondhatom? Vagy? Mondhatod, igen. Szóval, hát ugye egyre jobban beleérzékelek ebbe az egészbe, és egyre több emberrel beszélgetünk, ugye így folyamatosan, hogy az ember találkozik a barátaival, és így mindenhonnan azt hallott, Nóri is, meg én is, meg mindenhol azt látom, hogy olvasom, hogy így mindenki, hogy felszabadult. Igen. És ugye beleérzékelek ebbe, ami most itt Magyarországon zajlott, és ezt talán mondtam is az első videóban, és ha mondtam, bocs, de ez annyira fontos dolog, hogy el kell mondanom most ebben a második videóban is, hogy az, amit most mi itt műveltünk itt mi magyarok, ez az energia, ez egy csodálatos, és hogy ilyen még talán, ugye ezt mondtam is, hogy nem volt még ilyen, ezt újra el kell, hogy mondjam, mert annyira örülök neki, és hogy tudjátok, hogy nagyon sok, több ország is, meg a többi lélek is, hogy úgy mondjam, nagyon idefigyelt Magyarországra, vagy idefigyel Magyarországra, mert most tényleg az történt, hogy többen választottuk a szabadságot, mint a régi energiákat. És ez korszakalkotó. És nekünk, amit mégis ezt a videót választottuk, hogy amit szerettem volna elmondani a magyarságról, és majd Nóri felolvas egy kommentet, és arról is majd beszélünk, amit szerettem volna elmondani, az az, hogy ugye nekünk magyaroknak sok szimbólumban, a spiritualitásban, az ezoterikus világban rengeteg bullshit és bődületes baromságok szokás szerint terjednek, amiknek nincs sok valóság alapja, de nyilván van, aminek van valóság alapja. Úgyhogy amit szeretnék nektek átadni, az az, hogy nekünk magyaroknak mindig is ez a hírvivő volt a feladatunk, hogy olyan dolgokat elhozzunk, hogy összekössünk 2 dolgot. Ugye a hírvivő az mindig azt csinálja, hogy összeköt két dolgot. És ugye, ahogy ezt mondtam is talán az előző videóban, nem tudom, mondtam, hogy a keletet és a nyugatot. Ezt nem mondtam. A kelet és a nyugat, ugye azért ékelődtünk be ide mi kelet és nyugat közé, hogy a keleti gyökereinkkel, de mégis a nyugati világhoz tartozóan, ugye mindig is ez volt a magyarságnak a meghatározója, hogy akkor hogy ezt ki hogyan ítéli meg, az teljesen mindegy, hogy most ugye fölvettük a kereszténységet és kivégeztük ugye az ősvallásunkat, hogy ez mit jelent, de akkor is itt vagyunk kelet és nyugat között, és nekünk ez a feladatunk, hogy összekössük ezt a kettőt. Ezért nem tartozunk sehova, ugye, mert ezért vagyunk úgymond ilyen kicsit ágról szakadtak, mert hogy se keletiek nem vagyunk, se nyugatiak, mert a keletiekhez képest túl nyugatiak vagyunk, a nyugatiakhoz képest meg túl keletiek. És megint ugye azt tudnám mondani, hogy ez se nem jó, se nem rossz. Tehát a keleti az nem azt jelenti, hogy rossz, hanem ott is olyan értékek vannak, amelyek nagyon fontosak, amelyek nincsenek ott a nyugati világban. A nyugaton pedig olyan értékek vannak, amelyek nincsenek ott a keleti világban is. És mi ugye ebből valahogy sose tudtunk úgymond egy szinten jól kijönni, de mégis egy szinten pedig pont ebből nagyon-nagyon jól tudtunk kijönni, hiszen nagyon sok mindent adtunk a világnak. És ugye itt most azt a túlzott nacionalizmust, azt a spirituális nacionalizmust nem akarom, hogy milyen csodálatosak vagyunk mi magyarok, meg ilyesmi, nem vagyunk csodálatosabb. Egyik nemzet sem csodálatosabb, vagy jobb és szebb és rosszabb, mint a másiknál. Igen. Így van, hanem mindenkinek megvan a maga dolga, és ez, amit mi is Magyarországon lehoztunk hírvivőként, talán most először, mármint az, úgy is mondjam, most nem azt mondom az írott történelem, de úgy az írott, hogy a följegyzett az elmúlt pár száz év történelméhez képest most először sikerült talán azt a küldetést teljesítenünk, hogy nem a kelet és nyugat között hoztunk hírt, hanem ég és föld között, hogy ilyen spirituálisan fejezzem ki magam. Tehát, hogy meg tudtuk valósítani ezt, hogy nemet mondtunk a félelemre. És ugye keleten nem tudnak nemet mondani a félelemre, mert ott, hogyha elnézünk mondjuk egy orosz birodalmat, ahol, és ez az ex-Szovjetunió birodalmát, ott ugye a félelem alapú minden, tehát ott kidobnak az ablakon, hogyha nem azt mondod, amit a főnök mond. És ugye mi most magyarok pedig nem azt mondtuk, mint amit a főnök mond. Nyugaton pedig ott ugye úgy csinálunk, mint hogyha mindenki szabad lenne, de közben mindenki veleig ugyanazt csinálja, mint keleten, csak közben mindenki úgy tűnik, mint hogyha milyen
Tehát ott egy képmutatásosabb dolog megy, és úgy tűnik, mintha mindenki milyen jó lenne és szabad lenne, de ugyanazt csinálják, csak pepitában. És hogy ebben mi most itt hoztunk egy dolgot, ami nagyon zseniális. És olvastam ezt, hogy egy ilyen spirituális ismerősöm írta, hogy karmikus lépcsőket léptünk át. Most se karmikus, se lépcsők nincsenek, tehát nincsenek karmikus lépcsők, szerencsére, tehát ez bullshit. Viszont valóban léptünk előre, de nem azért, mert átugrottunk volna valamit, mert nincsen ilyen, hogy valami. Tehát az a nézőpont, hogy neked karmikusan be kell járnod dolgokat, és végig kell menned dolgokon, ez egy bődületes baromság, szokásomhoz híven, hogy ezt mondjam, mert akkor, mint hogyha neked így előre végig kell menned mindenféle szarságon, nem bármikor kiléphetsz mindenből, tehát ez nagyon-nagyon fontos. És mi most tényleg az ő szavaival élve, tényleg karmikus lépcsőket ugrottunk át, mert tényleg ugrottunk ahhoz képest, amilyennek gondoltuk, hogy mit lehet lépni. De ez nem lépcsők, mert nincsenek lépcsők, se nem karmikus, mert nem volt semmi rosszabb vagy jó, vagy semmi út, meg semmi kapu, meg semmi nem kellett átmennünk, hanem valóban megléptünk valamit, ami váratlan volt. És készüljetek föl a saját életetekben is, meg így nemzetközi szinten is, hogy ez az új világ, az azt jelenti, hogy olyan dolgok történnek, amire nem számítasz. És itt jön a félelem, hogy jó, ha olyan dolgok történnek, amire nem számítok, akkor inkább visszamegyek a régi rosszhoz. De hát pont ebből jöttünk ki, ebből a világból jövünk ki, hogy végre nem félünk attól, hogyha változás jön, az nem azt jelenti, hogy rossz lesz. És talán így tudnám mondani, ez az üzenete ennek a videónak, hogy azért, mert változás jön, az nem azt jelenti, hogy rosszabb lesz, hanem változás jön, és hogy végre sokkal jobb is lehet. És az emberekbe ezt kapcsol be, hogyha változás jön, akkor csak rosszabb lesz. Na erre mondtunk nemet. Az jutott egyébként eszembe, hogy itt egy picit így árnyalnám azt, amit mondtál, hogy felszabadultságot érzünk. Igen, szerintem nagyon sokan érzik, és vannak azok az emberek, akikben meg a valódi félelem most jelent meg. Tehát eddig egy félelem alapú kommunikációt toltak ránk, és megvolt, hogy miért kell félnünk. Ha nem is akartunk, akkor is valahogy így ez volt nyomva ránk, hogy félned kell. Akik ezzel szimpatizáltak, bennük ez megvolt, viszont ők azt gondolták, hogy nekik akkor nem lesz bajuk, ha minden ugyanígy marad. Igen. És most ők valóban félnek attól, hogy a keretrendszer, ami eddig megvolt, és mondjuk volt ekkora, az most lett ekkora. És azt most ki kell tölteni. Vagy abba szabadabban mozoghat, és ez az, ami viszont már a félelemre ad okot. És zárójel, egy beszűkült tudatnak a tágulás az mindig félelmet keltő. Tehát ezt így le tudod mérni. És hogy nagyon nehéz nekik, mert szerintem mindenkinek az ismeretségi körében van ilyen ember. Nagyon nehéz nekik most ez az időszak, és hogy ragaszkodnak ahhoz, amit eddig ők tudtak, amiben voltak, mert hogy ezt nem akarják elengedni, viszont valahogy elment, ez most csak saját tapasztalat, hogy valami olyan erkölcsi rombolásba kezdtek saját magukkal, ami ilyen nagyon fura volt, hogy bárkinek a halálát kívánják, aki nem mellettük volt, vagy akik ellenük szavazott, ők így élték meg ezt az egészet. Ez a történelemben egészet. mindig is így volt, így hogy van. Aki nem velünk van, az ellenünk, Az és ellenünk. az halljon meg. Tehát tehát, hogy ezzel a választással talán azt feltételezem, hogy ennek a mentalitásnak mondtunk nemet, hogy nem, hogy végre, hogy én nemzeti vagyok, és magyar vagyok, és én nagyon-nagyon örülök annak, hogy magyar vagyok. Tényleg vérhetetlenül. Én is. Nagyon-nagyon örülök, hogy magyar vagyok, és hogy végre a nemzeti és a magyar nem azt jelenti, hogy valamelyik párthoz egyik oldal tartozol. és másik Igen, oldal. hanem így hogy van. mi együtt vagyunk egy nemzet, ugye az ős magyarság, Kasztor és Pollux, tehát majd erről nem beszéltem, de erről majd beszéltek, ha van kedvetek, de hogy igen, ez ott van, hogy mindenki szeressük egymást, vagy most hülye hangzik a gyerekek, tehát hogy tényleg itt nem kell egymást gyűlölni. Igen, nem kell harcolni, nem kell választani, hanem mindenki egy. És nincsen, aki felül van, nincs, aki alul van, hanem egy szinten van mindenki. Igen. De ez most még szerintem egy nagyon indulatokkal teli időszak valakiknél. Valakiknél meg egy teljes megnyugvás, de hát ez ettől szép egyébként. Igen. Csak úgy kell kezelni tényleg, hogy ilyen odafigyeléssel, megengedéssel. Igen, elfogadással. Tisztelettel. Szóval olvashatom a kommentet? Olvasd a kommentet, jöhet, csapjunk bele. Jó. Öregszem már, tudod. Nem öregszem.
A szemem gondolja csak úgy. Nem, nincs öregedés. Van erről videó. Jó. Szóval ugye csináltunk erről videót Tudom. az öregedésről. Nincs öregedés. Szóval Változás van. kérdezni szeretnék a magyarságról. Valahogy ezt nem tudom így átérezni, lehet velem van a baj. Tök jól tudom érezni magam, más név földjén is, honvágyam nincs. Ilyenek jönnek folyton szembe, és akkor itt ír egy idézetet. Magyarország a tejjel, mézzel folyó Kánaán lesz, mert a magyar a szent víz őrzője. Szent víz a szeretet. És mert a legősibb nép a földön. Magyarországon van a föld lejvonalainak a csomópontja, dobogókő. Nyelve az Isten nyelve, a teremtés nyelve megbonthatatlan. Ezért tessék rá büszkének és méltónak lenni. Első lépésként érte ima, magnépe, Pió atya jóslatai a magyarokról. Ez is csak ideológia? Honnan jönnek ezek a kijelentések, és van ilyen más népnél is? Igen, főleg ugye a zsidóknál. Hát ezt nem negatívban mondom, mert főleg a zsidók ők tényleg kiválasztott nép. Meggondolják magukat, és úgy vannak, úgy jöttek. És most ez megint az van, hogy ha ide jön egy ős magyar hívő, és én azt mondom neki, hogy ez, amit felolvastál, ez bullshit, akkor az ős magyar hívő azt fogja mondani, hogy én eretnek vagyok, és hülye vagyok, és buta vagyok, és hogy nem tudom, és én vagyok a hülye. És tehát ezért ez ugyanolyan, mint hogy ide jön egy keresztény ember, és én azt mondom, hogy nem létezik az ördög, akkor azt fogja mondani, hogy én az ördögtől vagyok, hogy tagadom, és hogy én vagyok a hülye. Tehát, hogy ezzel az elvakultsággal lehetetlenség bármit is kezdeni. Most azok, ha te ilyen vagy, akkor nyugodtan legyél ilyen, töröld a videót, vagy ezt nem tudom, töröld, vagy tiltsd, vagy nem tudom. Ha te érzel valami dolgot, diszonanciát, akkor inkább megerősíteni szeretnélek, hogy ez a fajta, ahonnan ez ered. Tehát megint nem azt nézzük, hogy mit mond ez a dolog, mert hogy bármit lehet mondani, hogy most unikornisok népe vagyunk, ugye? Rá vagyok függve az unikornisokra, tudom. Tehát, hogy tényleg unikornisok népe. Miért nem az unikornisok népe vagyunk? Hát egyébként milyen jó lenne. Az sokkal jobb csodaszarvas, mit nekünk? Unikornis. Jó, a csodaszarvas, ez majdnem unikornis, csak neki 2 van. Na, egyefene. Jó, nem trollkodok. No. Szóval, de sokkal jobban lennék a szivárvány unikornis népe. Jó, én a szivárvány unikornis népéből származok. Na jó, befejeztem. De nem most kitalálhatnám, nem, hogy én onnan való vagyok. Persze, és ugyanannyi valóság alapja lenne. Szóval, hogy megint azt nézzük meg, ahonnan ez jön. És tudod, amikor az ember kicsinek és rossznak és bűnösnek érzi magát, akkor kell valami, amiben kapaszkodhatsz, amivel betömi azt a lyukat, amivel ellensúlyozza a benne élő negatív életérzést, a fájdalmakat és a szenvedést, valamivel ellensúlyozni kell. És ugye minél jobban fáj az élet, annál jobban ki kell valamit találni, hogy majd egyszer milyen jó lesz. Hogy lehet, hogy most meghalok és tönkreteszem, nagyon rossz dolgokat tapasztalok, de én magyar csoda nemzet vagyok, a magnépe, meg nem tudom. De ez megint az, hogy többnek gondolod magad a másiknál, és megint ez, hogy az, hogy te mindent, tehát tehát ez csiliárd %, hogy abban a pillanatban, hogy te máshoz viszonyítod magad alá, fölé, ott abban a pillanatban te elbuktál, tehát abban a pillanatban te az ős izéhez nyúlsz, ugye tudjátok, az ős okhoz, tehát abban a pillanatban te már nem vagy jelen pillanatban, abban te már most azt mondom, hogy belementél az illúzió világba. Tehát abban a pillanatban azt mondod, hogy te jobb vagy, mint nép, mint a többi, ez ott véget értet, akkor te az ördögtől való igen, vagy. csak tudod, ez is ilyen emberi dolog, de ez hogy emberi valahol kell viszonyítani magunkat, és hogyha valamiben egy picit jobb vagyok, akkor már ugye jobban érzem magam. Ez szörnyű dolog, hogy megint oda lyukadunk ki, hogy hagyjuk már békén a másik embert, a másik népet, mindenki úgy jó, ahogy van, és mindenki hadd csinálja, tehát te is hadd csináld azt, amit csinálsz, és hagyd békén a másikat. Tehát ennyi. És te nyugodtan hihetsz azt, de abban nem érd magad, nem mondd azt, hogy te jobb vagy, meg te tudsz valamit. Tehát, hogy mindannyian mások vagyunk, mint a Nóri. Ebben jó, én ebben vagyok jó, te amabban vagy jó, vagy amabban tudsz, van ilyen szó, mindegy, tudsz kiteljesedni, és akkor mindenki hadd csinálja azt, amit csinál. És nyugodtan hihetsz ebbe az ősmagyar dologba, csak felhívom a figyelmet, hogy te higgyél nyugodtan ebbe az ősmagyar dologba, csak abban a pillanatban, hogy te hiszel ebben, és azt gondolod, hogy te jobb vagy, meg ősibb vagy, mint te vagy az első, mit számít, hogy ki jött először a földre? Tehát azért, mert először jöttél a földre, attól te jobb vagy? Tehát, hogy megint szétszedhetnénk apró darabokra ezeket a dolgokat, hogy a nyelvünk, igen, a nyelvünk az egy csodálatos dolog. Téged nem véletlenül születtem én is magyarnak. Tehát, hogy pont ezen a nyelven tudjak beszélni. Azok a feltalálóink, a Nobel-díjasaink minden nyelvnek köszönhet. Valóban a nyelvünk egy nagyon egyedi dolog, ez tény, de ez nem azt jelenti, hogy jobb,
mert hogy például németül sokkal precízebben lehet kifejezni. Tehát, hogy németül Rudolf Steiner is azért írt németül, meg Rudolf Steiner tanítványa is, azért születtek német földre, mert németül 100-szor pontosabban tudott kifejezni azt a dolgot, és ezért tudott a német mérnöki világ és a precizitás ennyire csodálatos lenni, mert a nyelvük tökéletes gépezetként működik. Tehát, pontosan, igen. Tehát, hogy minden nemzet, nem lehet azt mondani, hogy mi ez, hogy jobb, meg szebb, meg istenibb. Tehát ez az, hogy ki az istenibb, és ki van közelebb az Istenhez, ez a kinek az a játékautója nagyobb. Tehát, hogy kinek az apukája erősebb. Tehát, hogy ez nevetséges gyermeki buta szint ez az egész. Ugyanakkor te attól még beleérzékelhetsz a magyarságba, és beleérzékelsz abba, hogy amit beszéltem, az ebben a videóban volt, amikor elmondtam a kelet-nyugat. Igen, ebben a Jézusom, az olyan, volt. mintha már egy órája alatt, 2 órája lett volna. Igen. Szóval, hogy megvan minden népnek, megvan a maga dolga, mint ahogy megvan a Takács, megvan a Szűcs, és megvan a Kovács, mindenkinek megvan a dolga, és akkor, amikor a Kovácsnak kell a cipő, akkor elmegy a Schusterhez. Igen, és a Schusternek, amikor kell egy kalapács, akkor elmegy a Kovácshoz. Tehát az, hogy most melyik a jobb, tehát ez is egy emberi baromság, hogy mindig nézzük, hogy ki a jó, meg ki a jobb. Ez mi egy csodálatos, összekapcsolt, gyönyörűséges, összekapcsolt rendszerben élünk, ahol minden apró kis sejtnek megvan a maga csodálatos szerepe. És ebbe éneket mondani, hogy az én apukám nagyobb, és hogy az én nyelvem jobb, ez hülyeség. Ez most olyan, hogy melyik sejted a fontosabb, a szívbedben lévő sejtebb, vagy a gyomrodban lévő sejt. Tehát, hogy melyik nélkül tudnál élni. Na, értitek, hogy érthető volt, mit akartam ezzel mondani? Igen. Tudod, milyen, még egy szó van, ami szerintem most még lehet, hogy ide befér. Bocs, és tudod, ez az ilyenek miatt robbant ki a második világháború. Tehát pont ez miatt, hogy én vagyok a kiválasztott nép, a übermens, és te meg izés vagy. Csak mi magyarok nem öltük meg a nem tudom kiket. Tehát, hogy érted, ne legyél ilyen ős magyar, kérlek, vagy legyél nyugodtan, mert legyél. Csak nem mondd el a többieknek. Tehát, hogy ez megint ugyanaz, hogy Hitler pontosan ugyanilyen elvek alapján írtott ki nemzeteket. Igen. Tehát, hogy csak mi magyarok nem írtattunk ki nemzeteket, csak ki írtanánk egyébként, mert ezek az ős magyarok, meg hogy felsőbbrendűnek gondolják magukat. Tehát értitek, hogy mit akartam ezzel mondani, hogy hagyd békén a többi embert. A honvágy. Ja, hogy volt a igen, ez a szó, a és szerintem ez is egy ilyen nagyon érdekes dolog, hogy ez a hovatartozás, gyökértelenség, vagy ott a biztonság, tehát hogy ez honnan ered? Szerintem ez sok esetben emberfüggő, hogy itt a kedves hölgy is írta, hogy nem érez honvágyat. Igen. Én például imádom Magyarországot, imádok elutazni mondjuk bárhova a világban, nem bárhova, de sok helyre, de egy idő után nekem így jó hazajönni. Tehát így jó hazajönni, még akkor is, hogy látom a különbséget, hogy mi van itt és mi van ott. Mondjuk most voltunk Tenerifén, és akkor ott nyilván ott teljesen más. És akkor ugye ott minden virágban van borulva, és ott minden zöld, és akkor egész februárban, meg márciusban ezt mondogattuk a párunkkal, hogy úristen, ne visszamennénk, mert nagyon hiányzik a zöld. Tehát, hogy ez, tehát igen, de erre én meg azt szoktam mondani, hogy amikor elmész valahova pihenni, teljesen más állapotban vagy. Igen. És teljesen más, hogy fedezed fel a dolgokat, mint itthon, amikor a napi rutinban benne vagy. Jó, ezt most nem menjünk félre. Jó. A honvágy, szerintem ez teljesen egyénfüggő és sorsfüggő, meg ki honnan, kinek milyen gyökerei vannak mármint előző életekből. Tehát, hogy ezzel nem lehetne egy általános dolgot mondani, hogy most ez mit van, aki szeret magyarnak lenni, vagy jó, van, aki nem szereti a magyarságát, de mindez egy személyes történet, ami a személyes aspektusaival való küzdelem, személyes félelmeivel, vágyaival való dolog, úgyhogy ez személyes. Mindent elmondtál? Hát sok mindent lehetne még mondani magyarságról, inkább azt szeretném mondani, hogy ne higgyetek el mindent, amit olvastok. Tehát azért, mert nagyon öreg és bölcsnek tűnő idős emberek az ősi dolgokat, nagyon ősi és nagyon csodálatos dolgokat mondogatják, az nem biztos, hogy úgy van. Tehát azért, mert valami nagyon ősi, az nem is biztos, hogy úgy volt. Tehát, hogy inkább érezzetek bele ti magatok, és figyeljétek meg a saját aspektusaitokat ezzel a dolggal kapcsolatban, hogy miért akartok, hogy olyan legyen. Tehát inkább ez a kérdés, hogy te miért vonzódsz ahhoz. Tehát aki összeesküvésekben hisz, az miért vonzódik az összeesküvésekhez. Aki ősmagyarságban így hisz, mondjuk, mint ez a kommentben is az idézet, ahogy szólt, de neked miért van szükséged erre? Tehát soha ne azt nézd, hogy miben hiszel, hanem hogy miért akarsz ebben hinni. Tehát itt ez egy nagyon-nagyon-nagyon. És visszatérve ugye a videó témájához, az a magyarság, azt még egyszer újra szeretném nektek hangsúlyozni, hogy ebbe érezzetek bele, menjetek bele, hogy milyen nagyon csodálatos változások vannak most itt a Földön. Tehát amit ugye
mindig a videóimban mi vár ránk az adott évben, videóban el szoktam mondani, és ugye már a Fény és Fátyolban beszélek róla, meg a Mennyei Keresztes videókban is elmondom, hogy nagyon más világ van, és ezt elmondtam 2022-ben talán, és ez mostanra ért be először olyan igazán látható, társadalmi szinten látható formában. Tehát 4 évet kellett várni, míg az egyénből át tudtunk menni, hogy sokkal többen vannak azok, akik a fényt választják a sötétség helyett. Mert eddig is voltak azok, akik a fényt választották, csak nagyon-nagyon nagy volt a sötétség. A sötétség alatt tudjátok, nem a rút értem, ezt többször elmondom, hanem a beszűkültséget, a régi programokban való hitet. És itt megint az a kérdés, hogy te miért vonzódsz a régi programokhoz? Miért van szükséged a régi beszűkült programokra? Miért nem mersz más milyennek lenni? Ugye mindig ezeket a kérdéseket kell feltenni. Ha van bármi, amit leírnátok nekünk, akkor tegyétek meg, mi el fogjuk olvasni, és látjátok, ez is egy kommentből született, tehát simán lehet, hogy készül ebből is egy videó. Köszönjük, sziasztok! Köszönjük, sziasztok!